Üdvözlök mindenkit itt az első Piki Féder kupán. Komáriban található gyékényes horgásztó ad otthon ennek a versenynek. Annyit akar, hogy csak féder módszerrel lehet horgászni, azon belül szabadon választott a technika, tehát lehet hosszú erőket, tehát metódkosár, lehet akár bordáskosár is, pelletkosár, teljesen mindegy, csak rezgős, picces botot lehet csak használni. A halakkal való kíméletes bánásmód még egy nagyon fő szempont, tehát ez ponymattacot, nagyobb méretű merítőállót, 3 méteres haltartót és sebfeltölteni időt mindenkinek kötelező használni, illetve a nagyobb halak ideiglenes tárolására, amik 5 kg fölötti halakat azonnal mérlegeljük, de ideiglenesen le lehet tárolni pontzsákba. Halak a verseny időközbeni mérleglése után, ahogy lemérlegeljük az fogott halakat, azok nyilván visszanyerik szabadságot, mennek vissza a tóba. Ezt a tavat én nagyon jól ismerem, nagyon sokat horgáztam már itt. Tehát a halállománya kiváló, remek, nem egy unalmas verseny, tehát itt nem lehet unatkozni. Nagyon sok halas, főleg most, hogy telepítettem vele nagyon sok 40 dekra és kiló közti pontyokat, így szerintem egy abszolút kiegyensúlyozott verseny, és tényleg tele van, nagyon sok hal van benne. Szeretem a tavat, mert sose tudom, hogy mit fogok. Ebben megtalálható a kapitális ponttól kezdve a hatalmas dévérekig minden, tokkal, bármi, és azért szeretek ide járni. A versenyre meg azért jöttem, mert az egyik legjobb barátom szervezte, szóval itt kell, hogy legyen. Sziasztok! Az internet által szereztem tudomást a versenyről. Valentin, mint régi ellenfelem, vetélytársam, barátom szervezte ezt a versenyt. Ő neki köszönhetően vagyunk itt. Aztán eddig elég jól haladunk, csináljuk. Aztán a végeredmény majd kiderül. 4 éve voltam itt egyszer, egy ilyen sima napjegyes random horgászaton. Az is hasonlóan sikerült, ugyanilyen jó élmények. Egyiket fogtuk a másik után, de ezek szerint úgy látszik, a tó csak jobb lett.